tüzesen süt le a nyári napsugára, az ég tetejéről a juhászbojtárra. Fölösleges dolog sütnie, hogy nagyon. A juhásznak úgyis nagy melege vagyon. Szerelem tüzeég fiatal szívében, úgy legelteti a nyájt a falu végen. Falu végen, míg nyája szerte legelész, ő addig subáján a fűben heverész. Tengervirág nyílik tarkán körülötte, de ő a virágra szemét nem vetette. Egy kőhajtásnyira folyt tőle a patak, bámuló szemei oda tapadtanak. De nem ám a patak csillámló habjára, hanem a patakban egy szőke kislányra. A szőke kislánynak karcsú termetére, szép hosszú hajára, gömbölyű keblére. Kisleány szoknyája térdig föl van hajtva, mivel hogy ruhákat mos a friss patakba. Kilátszik a vízből két szép térdecskéje, kukorocja Jancsi gyönyörűségére. Mert a pázsit fölött heverésző juhász kukorica Jancsi, ki is lehetne más. Ki pedig a vízben a ruhát tisztázza, Éluska az, Jancsi szívének gyöngyháza. Szívemnek gyöngyháza, lelkem Iluskája. Kukorica Jancsi így szólott hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nekem minden mulatságom. Vesd rám sugarát kökény szemeidnek, gyere ki a vízből, hadd öleljelek meg. Gyere ki a partra, csak egy pillanatra, rácsókolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi szívem, örömest kimennék, ha a mosással olyégen nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak. Mostoha gyermeke vagyok én anyámnak. Ezeket mondott a szőke szép Iluska, s a ruhákat egyre nagy serényen mosta. De a juhászbojtár fölkel subájáról, közelebb megy hozzá, s csalogatva így szól. Gyere ki, galambom, gyere ki, gerlicém, a csókot ölelést mindjárt elvégzem én. Aztán a mostohát sincs itt a közelben, ne hagyd, hogy szeretőd halálra epedjen. Kicsalta a leányt édes beszédével, átfogta derekát mind a két kezével. Megcsókolta száját, nem egyszer, nem százszor. Ki mindeneket tud, azt tudja csak hányszor. Az idő a közben haladott sietve. A patak habjain piroslott az este. Dult-fult Iguskának gonosz mostohája, hol marad, hol lehet oly soká leánya. A rossz vén mostoha ekép gondolkodott. Követték ezek a szók a gondolatot, és nem mondhatni, hogy jó keddel ejtette ki. Megnézem, mit csinál, a hegyél, jaj neki! Jaj neked, Iluska, szegény árva kisjány, hátad mögött van már a dühös boszorkány. Nagy szája megnyílik, tüdeje kitágul, s így módon riaszt föl szerelem álmából. Becstelen teremtés, gyalázatos pára, ilyet mersz te tenni világnak csúfjára? Lopod a napot és istentelenkedel? Nézze meg az ember, hogy tüstét vigyel! Hanem most már elég, hallja ekend anyjuk. Fogja be a száját, vagy majd betapasztjuk. Úgy merjekend Ilust egy szóval bántani, hogy kihullanak még meglevő fogai. Reszkető kedvese védelmezésére ekép fakad ki a nyáj bátor őrzője. Azután haragos szemmel fenyegetve az elmondottakhoz e szavakat tette. Ha nem akarja, hogy felgyújtsam a házát, meg ne illessekend ezt a szegény árvát. Úgy is töri magát, dolgozik eleget, és mégsem kap száraz kenyérnél egyebet. Most eredj, Iluskám, megvan még a nyelved, hogy elpanaszold, ha rosszul bánik veled. S Kent ne akadjon fönn azon, mit más csinál, hisz Kent se volt jobb a Deák névásznánál. Kukorica Jancsi fölkapta subáját, sebes lépésekkel ment keresni nyáját. Nagy megszeppenéssel most vette csak észre, hogy imit amott van egy-kettő belőle. A nap akkor már a földet érintette, mikor Jancsi a nyájt félig összeszedte. Nem tudja, hol lehet annak másik fele. Tolvaja vagy farkas, ami elment vele. Akárhová lett az,
csak hogy már oda van. Búsulás, keresés, minden haszontalan. Most hát mihez fogjon? Neki számva magát, hazafelé hajtja a megmaradt falkát. Majd lesz neked, Gyancsi. Na, hiszen lesz neked. Szomorún hullogva gondolta ezeket. Gazduramnak úgyis rossz a csillagzatja. Hát még, de legyen meg Isten akaratja. Ezt gondolta. Többet nem is gondolhatott, mert ekkor a nyállyal elérte a kaput. Kapu előtt állt az indulatos gazda. Szokás szerint a nyájt olvasni akarta. Sose olvassa, bizaszt kelmet gazduram. Mit agadás benne, igen nagy híja van. Szánom, bánom, de már nem tehetek róla. Kukorica Jancsi e szavakat szólta. Gazdája meg ezt a feleletet adta, s megkapta bajszát, és egyet pödrött rajta. Ne bolondozz, Jancsi, a tréfát nem értem. Amíg jól van dolgod, föl meg eljezd mérgem. Kisült, hogy korán sem tréfaság a beszéd. Jancsi gazdájának majd elvette eszét. Jancsi gazdája bőg, mint aki megbőszült. Vasvillát, vasvillát, hadd szúrjam keresztül. Jaj, a zsivány, jaj, az akasztani való, hogy ássa ki mind a két szemét a holló. Ezért tartottalak, ezért etettelek, soha se került ki a hóhér kötelet. Elpusztulj előlem, többé ne lássalak. Jancsi gazdájából így dőltek a szavak. Fölkapott hirtelen egy petrencés rudat, a petrencés rúddal Jancsi után szaladt. Kukorica Jancsi elfutott előle, de korán sem azért, mintha talán félne. Markos gyerek volt ő, 20 legényen kitett, noha nem érte meg még 20-szor a telet. Csak azért futott, mert világosan látta, hogy méltán haragszik oly nagyon gazdája. S ha ütlegre kerül, a dolog azt verje, ki félig apja volt, ki őt fölnevelte. Futott, míg a szuszból gazdája kifogyott. Azután ballagott, megállt, meg ballagott. Jobbra is, balra is, s mindevvel mit akar? Nem tudta, mert nagy volt fejében a zavar. Mikor a patak vize tükörré lett, melybe ezer csillag ragyogása nézett, Jancsi Iruskáék kertje alatt vala, maga sem tudta, hogy miképp jutott oda. Megállt, elővette kedves furujáját, kezdte rajta fújni legbúsabb nótáját. A harmat, mely ekkor ellepett fűt bokrot, tán a szánakozó csillagok könnye volt.